Sziasztok! Köszönjük, hogy eljöttetek, és arra szeretnélek megkérni titeket, hogy előadás után maradjatok még egy kicsit bent, mert szeretnék veletek beszélgetni. Ha van kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek föl. Addig mind küzdünk a színpadon az életünkért, amit mi szórakoztok, ha tudtok. Köszönöm! Thank you.
50 felé megyek, elpazarodtam a fiatalságomat. Hát kezdetek még valamit az életemben, nem? Azt mondjátok, hogy nem. Hát én egy legenda vagyok. Hát saját magam legendája vagyok. Ti nevettetek. Azt mondtátok, hogy nem. Hát én vagyok az élet császára. Hát egy kis király vagyok. Hát azt hitte úgy jó minden, ahogy van. Nem? Azt mondjátok, hogy nem. De én egy legenda vagyok. A saját magam legendája. Azt mondjátok, az sem. Hát pedig én azt hittem. 50 felé megyek. Én vagyok az élet császára, bazd meg! Egy kis király vagyok, egy legenda! Saját magam legendája! Ki nem ettetek? Azt mondtátok, nem vagyok az? Én egy kis király vagyok! Ismertek! 50 felé megyek! Elpazarodtam az ifjúságomat! Hát kezdtetek még valamit az életemben, nem? Most! Én egy legenda vagyok! Azt mondjátok, hogy nem? Ez a valóság! Ez a valóság! Yeah.
nem beszélek, mert akik szeretnek, nem értenek. Megmondják, mit csináljak, és gyerekként kezelnek. Unom a szürke életemet. Nem beszélek, mert akik szeretnek, nem értenek. Megmondják, mit csináljak, és gyerekként kezelnek. Unom a szürke életemet. Nem beszélek, mert akik szeretnek, nem értenek.
magam kára, mások bántalmazása. Nem figyelve az elfogadása. Rontva-bontva, majdnem belehúztam életükbe magam. Magam után megjegyzéseket hagyva. Csak rám figyeljetek! Csak velem törődjetek! Csak velem foglalkozzatok! Csak velem foglalkozzatok! Én a pusztító! Ki tört! Rosszból! Szeretet! Szeretettel nem tudok mit kezdeni. Tartsanak el és hízelegjenek. De ugyanakkor hagyjanak békén. Küldjenek pénzt postán. Azt is unom, hogy hízelegjenek.
virágkal rendesnek. Álmokban ringatoztam. Felelőtlen boldogság ígéretében. Távolról figyeltem a közelséget. Bepukucskáltam idegen a kapokon. Elfelejtettem, hogy én itt vagyok. Veled? Vagy nélküled? Idegen vállakhoz sírtam. Összekuszált ideg fáját. Távolodom, mosolyog. Elnehezült testtel. Testem megint padlót fogott. Elfojtott érzések miatti szenvedés. Lassan, bizonytalanul feltettem kezem. Átületek. Rámosolyogtak. Végletesnek hitt válaszok. Végletesnek hitt válaszok helyett. Egyre közelebb kerültem. Közös kérdésekkel. Közelebb kerülök. Lelkem nyílik. Tágul. Homorú gyöngyszem az ég. Nem vagyok egyedül. Thank you.
Te miért érhetetlen örök? Még nem értem, miért kell éljek? Éretlen a könyv. Rég nem keltem égre tényleg. Értelmetlen könyv. De miért kell bérnem, miért reggel? Mi élhevesen csörös. Sosem bírtam a méremmel, de nem gondoltam volna, hogy egyszer majd fölém kerekedik, és viharként tombolva söpör végig, mindenem a kedves volt nekem. Azt meg pláne, hogy ilyen gyorsan és hogy ennyi áldozatot szedhet. Persze így, hogy tudom, előbb-utóbb úgyis katasztrófa lett volna a vége, már hálás vagyok, hogy ez is bekövetkezett. De főleg annak, hogy mindeközben betekintést nyerhettem egy teljesen újszerű életélményébe, és ajándékba kaptam a reményt, ami arra késztett, hogy soha ne forduljak vissza. Csak hát, most is félek ugyanúgy. Sőt, talán rosszabb. Egyszerre iszonyodom és undorodom attól, amiből jöttem, és valami beteg, alattomos módon felettét vonzódom is hozzá. Miközben rémült találok az ismeret. Rendkívül szokatlan és ijesztő állapot ez. Mégis életemben először tapasztalom, hogy erősebb a kíváncsiság, és kevésbé félek a változás fájdalmától, mint a tettél következő életre. Tényleg nincs más választásom. Én nem hagytam magamnak, vagy soha nem is volt talán olyan, mint egy. Lehetséges, hogy a tehetetlenség valóban megnyugvást hoz. A végén. Szeretnék megváltozni.